Szilveszter László vagyok, az Ebédi Jósika Miklós Általános Iskola 6. osztályos tanulója. Hajlik meg ott. Hó volt, hó nem volt, volt egyszer egy székely legény. Erre is jó barátok voltak, egymástól soha el nem maradtak. Még a leányok az eskette jártak Guzsajosba. Egyszer azt mondja egyik legény a másiknak. Hallod-e te? Menjünk el ketten, járjuk be az egész országot, világot, s tanuljunk meg mindenféle nyelven beszélni, hogy ne csak magyarul tudjunk. Ezzel szedt egy magikot, s elmentek. Bejárták az egész országot, világot, mindenféle nyelven megtanultak beszélni, de németül egy árva szót se tudtak. Ahogy jönnek hazafelé, beértek egy nagy német faluba. Valami innap lehetett, mert a németek szépen kiütözve mentek a templomba. Szóltak a harangok, s azt mondja egyik legény a másiknak. Hallod-e, komám? Menjünk el mi a templomba. Igaz németül lesz, szót se tudunk, de legalább imádkozunk magyarul. S elmentek ők is a templomba. Annyin voltak a templomba. De az úgy teli volt, hogy oda be nem fért volna már senki. Kivált kép, kétfelé lakós. Hát az úgy meg volt pakolva fiatalságba, hogy alig bírta előtt. Egyszer csak megszólal az orgona, s a németek erős szépen kezdték énekelni, hogy hájlig egott. Megszólal az egyik legény. Hallod-e te ezek mit énekelnek? Hallani hallom, csak nem értem. Hallgass meg jobban, mit énekelnek! Hallgass oda jobban! Megint énekelték. Heilige Gott! Na hallod, mit énekelnek? Hallod-e te? Azt éneklik, hogy hajlik meg ott. A lehet te. Mert látom, hogy ott a szegeletben egy kicsit meges van repedve. Na szép lassacskán kijöttek. Alig, hogy kiértek a templomból, mögöttük két felé a kaurus, leszakadott, s azt mondja egyik legény. Na úgy kellett nektek! Mit kellett azt megvárni, míg a fejetek beszakad? Mi kiáltottátok, hogy hallik meg ott, addig nyugodtan kijöttetek volna. Úgy aztán onnan szegény németek hogy jöttek ki? Én azt nem tudom, de ez olyan igaz volt, minthogy ma csütörtök, pedig ma vasárnap. Itt a vége, fuss el végre!